Sziasztok, Laci vagyok, és ez itt a Den of Awesome Activities csatorna következő videója, amiben folytatjuk a már megkezdett NodeQuest-et. Az előző videóban láthattátok, hogy mire jutott a félszerzett szakács az első kazamatában, ami a titkos átok börtöne nevet viseli. Felderítettünk benne 2 szobát, küzdöttünk benne néhány ellenféllel, és pár szajrét is szereztünk benne, úgyhogy most innen folytatjuk. Ezt kiixeltem azért, mert ugye nem használom, de ezt is viszem magammal, mert ugye a hátizsákba 10 dolog fér el, így jelenleg van benne két dolog van benne. Ja, és kaptam plusz két érmét a megölt páncélok után, élő páncélok után, úgyhogy ezt is feljegyezzük. Én most visszamennék a városba, visszatölteni mind az életemet, és eladni azt, amire nincs szükségem, bár főleg az élet visszatöltés miatt. Úgyhogy én ebből a szobából szépen visszamegyek ezen az útvonalon a városba. Ugye mindkét szobából ki vannak takarítva a szörnyek. Sajnos mivel erre tudok majd tovább menni, bár itt is tudok, itt újra kell majd dobnom a szörnyek táblázaton, hogyha erre megyek tovább. De most egyelőre visszamegyek a városba, úgyhogy 1 coinért cserébe visszagyógyul a karakterem a maximális 16 életerejére, és 3 coint elköltök arra, hogy fáklyákat vegyek. Tehát akkor maradt a 4-ből 1 érmém, a fáklyák feltöltöttek, viszont eladom a Vorpal Barbecue botot 1d6 -1 érméért. Ugye minden tárgyat 1 aranyért lehet eladni, kivéve a varázstárgyakat, azokat 1d6 -1 coinért lehet, tehát nulláért. Szuper jó dobás lett. Tehát ettől a Vorpal Barbecue Sticktől megszabadultunk 0 coinért cserébe, valaki nagyon jól járt vele. Ugyanakkor a Salamander Potion-t megtartjuk arra az esetre, hogyha levágná valamelyik csapda a kezünket. Jó, szerintem meg vagyunk a városban, úgyhogy visszatérünk a kazamatába, és megnézzük, hogy erre mi van. Így, még ugye nem megyek be a szobába, és nem kell dobnom a szörnyek táblázatról. Megnézzük, hogy ott mi van, tehát folyosón állunk, így a folyosó oszlopot kell nézni. Egy kis szoba, egy másik ajtóval. A kis szoba számomra egy 2x2-es mező a négyzetrácson, és mondjuk erre legyen az ajtó. Megnézzük, hogy mi van benne. 6 meg 1, az 7. 4 üres cella, valamint lehet benne egy titkos járat, ami mondjuk legyen erre. Ja igen, ahogy visszatértünk a kazamatába, egy fáklyát elhasználtunk, és megnézzük, hogy milyen szörnyel vagy szörnyekkel kell megküzdenünk. 5 meg 3 az 8, azaz nincs szörny a szobában. Általában egyébként, hogyha 7-est vagy 8-as dobunk a szörnyek táblán, mármint hogy mindegyik táblán a 7-es, 8-as dobás eredménye az, hogy nincs szörny a szobában. Ez nagyon jó. Jelenleg, bár szívesen megküzdenék bárkivel is, függen attól, hogy mondjuk lehet valamelyik ellenfél 1-2 csapásból azonnal megölne, de így most erre nem kerül sor, úgyhogy felfedezhetjük ezt a Secret Passage-et egy fáklyáért cserébe. Jelzem egy kocka berajzolásával. Én így szoktam jelezni, hogy felfedeztem azt a titkos járatot, és most a titkos járat táblázaton dobunk egyet. 3-as. Nem található semmi ott. Hát, köszönjük szépen.
Megyünk tovább. Megnézzük, hogy ez az ajtó zárva van-e. Csapda. Nézzük, hogy milyen csapda fog aktiválódni. Kattanást hallunk, de semmi nem történik. Megúsztuk, és nyitva áll. Megyünk tovább. Megnézzük, hogy mi van emögött. Ugye a szobában állunk. 5-ös. Egy nagy szoba tartó oszlopokkal, tehát nincs benne további ajtó, így ez egy zsákutca lesz. Megnézzük, hogy milyen tartalom található benne. 6 meg 3 az 9. Egy kínzó ágy, és egy titkos járat lehet benne. Mondjuk most legyen itt. A titkos járatot ugyanúgy szoktam jelölni, mint egy ajtót, csak odaírok egy S betűt, mint hogy secret. Na nézzük, kivel kell megküzdenünk. 3 meg 2 az 5. Egy orka. 6 életereje van. A szörnyek életét is úgy szoktam jelölni, mint a fákját, tehát hogy csak kijelölöm a megfelelő mennyiségű kockát a négyzetrácson. Tehát 6 élete van az orknak, 3-at támad, de lehet lootolni, hogyha legyőzzük. A városban nem gyógyítottam fel. Ja, nem gyógyítottam fel illetve nem javítattam meg a sisakot. Erre nem figyeltem. Nem baj, mi támadunk először. 1 meg 1 az 2. Az ork visszatámad. 3-mal, tehát lett 13 az életünk. Most megint mi támadunk. 5, és vége is van. Úgyhogy most lootoljuk. Megnézzük, hogy mit találunk nála. 2, azaz egyetlen egy coint találtunk. Ha 6-os dobtunk volna, akkor találtunk volna nála egy kincset, ha 5-öst, akkor egy kulcsot, ami minden zárt ajtót kinyit csak ebben a kazamatában. Ha 4-est, vagy annál kevesebbet, mint ahogy ugye 2-es dobtunk, akkor csak egy coint találunk nála. Az is jó jelen esetben, meg hát bármikor. Ajándéklónak ne nézzük fogát. Úgyhogy felfedezzük ezt a Secret Passage-et egy fákjáért cserébe. És megnézzük, hogy mi van benne. 4-es. Találtunk benne egy ládikót, amit egy C betűvel, mint chest jelzek. 2 kockával dobunk. A nagyobb érték lesz az, hogy hány érme van benne, a kisebbik meg, hogy hány kincs. Hát ilyen esetben nem tudom, hogy mi történik. De az biztos, hogy 6 érménk az van. És akkor 6 kincsünk? Erre egyébként semmit nem ír a könyv, erre a felállásra, de akkor most legyen az, hogy 6 kincset találtunk benne, amiket mindjárt ki is derítünk, hogy micsodák. Visszatérünk a kincs táblázatra, és egy 6 oldalú dobókockával dobunk legalább 6-szor, hanem biztos a további oszlopokra. 6-os, rögtön egy varázstárgy, tehát most akkor erről dobunk. Megint egy goblin hőspáncél lesz, de megnézzük, hogy miféle. 6-os, breastplate, tehát hogy egy mellvért, ami 10 HP-val rendelkezik, de a goblin hős páncéljáról van szó, ami -2 HP-t levesz belőle, de így se rossz, mert így is 8 plusz életerőpontot ad. Megnézzük a következőt. Egy életerő potion, az is nagyon jó. Megnézzük, mi a harmadik.
6-os, megint a varázstárgyakról dobunk. 2-es, megint egy erő páncélzat lesz, ami plusz egy sebzést ad újfent az alapfegyverünknek. Bracelets, tehát karkötők, amik alapvetően adnak plusz 2 HP-t, és plusz egy sérülést, vagy plusz egy sebzést a fegyvernek. Így a Helm of Strength és a Bracelets of Strength által már plusz 2 sebzése van az alapfegyveremnek, legalábbis én így tudom értelmezni, tehát 1d6 plusz 1, azaz, hogyha most támadnék valakit, akkor 2 plusz 2-t, azaz 4-es sebeznék rajta. Nézzük meg, mi a negyedik. 6-os, megint egy varázstárgy. Megint egy Warpal Weapon lesz. 3-as, egy Spear. Ez de jó. 1d6 plusz 1, tehát ennek már eleve 1d6 plusz 1 sebzése van, de az erősisak és az erőkarkötők által még plusz 2, tehát összesen plusz 3 damage van ennek a Spearnek, ami nagyon jó. Megnézzük, mi a következő. 4-es, Roll in the Weapon Table, tehát itt megint a fegyverek közül válogatunk. 5-ös, egy Lance, ami kopja, és kétkezes, tehát nem fogjuk tudni használni addig, amíg a bal kezünkben vagy az egyik kezünkben kénytelenek vagyunk fáklyát hordani, vagy tartani. Ennek alapból 1d6 plusz 2 sebzése van, ami nem rossz, de mivel különböző opciók miatt az egykezes fegyverünk is már 1d6 plusz 3-at sebez, így ez nem is olyan releváns. És akkor megnézzük, mi az utolsó. 4-es, megint a fegyvereknél. 5-ös, és egy újabb kopja. Nagyon jó. Tehát, akkor most már a hátizsákunkban van egy pár dolog. Tehát ezt felvettük, ezt már eladtuk, ez rajtunk van, ez is rajtunk van, ez a hátizsákban van. Tehát akkor egy dolog, ezt akkor most felvettük, ez most akkor a második dolog, az életerő potion, ezt felvettük, ezt meg a kezünkbe rakjuk. Tehát ez a Warpal Spear, ami 1d6 plusz 1-et sebez alapból, azt kicseréljük az alapfegyverünkre, a Cleaverre. Így most már akkor a dárda vagy láncsa lesz a kezünkbe. És azzal megyünk tovább. Így akkor van most már 1, 2, 3, 4, 5 dolog a hátizsákunkban. Tehát 2 kopja, a Cleaver, amit beraktunk ugye a kezünkből, a HP Potion és a Salamandra Potion. Igen, ez az 5 dolog van most már a hátizsákunkban, félig tele is lett. Jó, megyünk tovább, visszajövünk ide, és ugye újra dobnunk kell a szörnytáblákon, mivel már visszamentünk a városba. 6 meg 5, az 11. Egy Golem Ossos. 12 életerővel, 5 sebzéssel és Undead. Tehát, hogyha egyes dobunk bármikor is a támadás alatt, miután legyőztük, újra dobnunk kell az egyik hatoldalú dobókockával, és hogyha egyes dobunk, visszatér az életbe. Jó, mi támadunk először. 4 plusz 3, tehát ugye ez a fegyver van a kezünkben, az 1d6 plusz 1, az már eleve 4 meg 1 az 5, de az erő sisakja és az erő karkötői által plusz 1-1 sebzést adunk neki, tehát összesen 4 meg 3, azaz 7-et. Jó, ő támad minket. 5-öt sebez, az nem kevés. Levonjuk az életünkből,
tehát marad 8. Mi jövünk. A kurva anyját! 1, meg 3, az 4. De ha legyőztük, visszatérhet az életbe. Most ő támad megint akkor minket. 5-öt sebez. Ezt most a melvértből fogjuk levonni. Így lesz annak 3 életereje. Megöltük. Kapunk érte plusz 1 coint. De dobnunk kell most, és hogyha egyes dobunk, az a rohadék visszatér az életbe. Nem tér vissza. Nagyszerű. Legyőztük a gólem osszuszt. Erre iszok. Jó, akkor most megnézzük, hogy mi található a szobán túl, de mivel ugye itt egyszer aktiváltunk egy csapdát, így hogyha a szoba jön, és ott szörnyek lesznek, akkor azok támadnak először. Jó, nézzük, hogy mi van ott. Szobából 5-ös. Egy nagy szoba. A helyzet az, hogy ez nem csak simán egy nagy szoba lesz, hanem a fő ellenség szobája. Mivel nem találtunk egyetlen egy lépcsőlejáratot sem. Úgyhogy ez a nagy szoba most átalakul a bossnak a szobájává. Csak ilyen esetben nem tudom, hogy a főnök fog-e támadni. Most a felvétel kedvéért úgy döntök, hogy nem ő fog támadni először, de alapvetően, hogyha aktiváltunk egy csapdát, és utána a főnöknek a szobája jön, akkor arra ilyen esetben milyen szabály vonatkozik, nem tudom. De most, hogy eljutottunk a bossnak a szobájába, dobnunk kell egy D6-tal, tehát egy 6 oldalú kockával a főnök táblázatról, hogy megtudjuk, melyikkel küzdünk meg. 3-as dobtam. 2 pokolkutya, 10 életerővel, 3 sebzéssel, és Fire Breath, tehát hogy tüzes lehellet képességük van, ami szintén nem jó. Tehát 2x10 életerővel kell szembenéznünk. Én most úgy döntök, hogy visszamegyek a városba, felgyógyítom az életemet, minden egyes páncélomat, és utána bocsátkozok harcba a pokolkutyákkal, amennyiben ebben a szobában nem lesz majd ellenfél, vagy legyőztem őket. Úgyhogy ezt most kamerán kívül gyorsan meg is csinálom. Rendben, vissza is mentem a városba, felgyógyítottam az életemet, és megjavítattam a 2 sérült páncélomat. Nyilván ezeknek az árait levontam a nagyon nagy vagyonomból, így maradt 6 érmém, és megnézzük, hogy visszafele jövet ebben a szobában van-e bármi is. 4 meg 4 az 8. Tehát nincs szörny a szobában, ezt megúsztam, és akkor jöhet a fő ellenség, illetve jelen esetben fő ellenségek. Mielőtt megküzdök velük, iszok egy korty sört, és bár ugye nem tudom, hogy milyen szabály vonatkozik ilyen esetben a fő ellenségre, de most a videó kedvéért akkor én támadok először, független attól, hogy az előző szobában itt csapdát aktiváltam. Rendben, első támadás. 2 meg 3 az 5. Tehát a plusz 3 sebzést adja a vorpál lándzsának vagy dárdának az alap sebzése, ami 1d6 plusz 1, és a másik 2 sebzést a 2 páncél darabnak a plusz képessége. Így jön ki a 2 meg 3 sebzés az 5. Ők támadnak. 2x3-at sebeznek rajtam, azaz 6-ot. Életem lement 10-re. Megtámadjuk újra valamelyiküket. 3 meg 3 az 6. Egyiknek vége is, úgyhogy az most megint megtámad engem. 3-at sebez, tehát az életem lemegy 7-re. Aztán jövök én újra.
4 meg 3 az 7. Ő sebez engem meg megint 3-szor, azaz maradt 4 életem. De megtámadjuk újra. 6 sebzéssel. Így a második pokolkutya is meghalt, és ezzel megöltük a kazamata főellenségét. Most dobhatunk ugye a 2 kockával, és ismét annyi kincset találunk, amennyi a dobás eredménye, ebben az esetben 5, azaz 5 kincs van a szobában, és ezt az 5 kincset szintén erről a táblázatról kéne kideríteni, hogy micsoda vagy micsodák, de én ezt most nem fogom megejteni. Kár, hogy nem találtunk a kazamatában lépcsőlejárót, így az alap első szintünkön kellett megküzdenünk a főellenséggel. Ettől függetlenül így is nagyon jó volt ez a pálya, ez a kazamata. Egy-két dolog azért veszélyes volt benne, de mivel alapvetően, vagy már az elején találtunk benne nagyszerű kiegészítőket, így végig is lehetett játszani, amire tényleg nagyon figyelni kell, és akár fáklyákat költeni az elkerülésére, azok a csapdák, mert azok képesek egyik pillanatról a másikra megölni minket, tehát hogy nincsen plusz dobás, nincsen védekezés, hogyha rosszat dobunk a dobókockával, akkor előfordulhat, hogy a csapda megöl minket. Amit még érdemes megcsinálni többször akár, az az, hogy visszamegyünk a városba, és felgyógyítjuk magunkat, vásárolunk fáklyákat, és úgy térünk vissza, tehát, hogy maximumon mindennel, és úgy folytatni, vagy visszatérni a kazamatába. Tehát ez a félszerzett szakács egészen jól járt ezzel a kazamatával, sikeresen túlélte, és akár folytathatnánk ezzel a karakterrel a játékot, egy új kazamatát alkotva, generálva, és azt is megpróbálni vele végigjátszani. Ha tetszett a játék, ti is töltsétek le, nyomtassátok ki, és kezdjetek el vele játszani, mert nagyszerű időtöltés és sok előkészületet nem igényel, ahogy túl sok eszközre sincs szükségünk ahhoz, hogy játszhassunk vele. Remélem tetszett a tartalom, remélem lekötöttelek vele benneteket, és legközelebb találkozunk. Sziasztok!